Szeretnél te is pénteken egész nap kabriózni? Vagy van valami más olyan vágyad, amit most nagyon nem tudsz megtenni? Kettő dolog kell ehhez, az egyik az idő, a másik a pénz. Nekem ez volt a vágyam, én ezt nagyon-nagyon szívesen csinálom, hogy akkor és azt csinálok, amit akarok, és ezt a munkám megengedi. 21. század, online marketing, honlapok, passzív jövedelem, keresőoptimalizálás, ez mind-mind olyan dolog, ami ezt meg tudja neked is adni. Én ezt elértem, rengeteget dolgoztam vele, és rengeteget dolgoztam érte. Rengeteg tanfolyamot is csináltam, ahol viszont minden tudást átadok, és az összes képzésem arról szól, hogy az alapoktól indulva azonnal alkalmazható gyakorlati tippekkel adom át azt a tudást, amivel én is elértem azt, hogy most, ma, például pénteken egész nap kabrióztam egy munkanapon, és ettől még a cégem működött, a bevételek jöttek, a honlapok működtek. Úgyhogy ha kabriózni szeretnél munkanapon, vagy valami más olyan vágyad van, amit most nem tudsz megcsinálni, akkor kövess be, ha még nem tetted meg, illetve nézd meg a szakmaiképzések.com oldalt, rengeteg képzésünk van ott, ahol ezt a tudást átadom neked. Köszönöm, hogy itt voltál, és remélem, hogy legközelebb majd téged látlak itt szembe jönni egy másik kabrióval.